álljanak fent a csarnokok, melyek ő fölé boltozódnak, ami komoly időnk emléke gyanánt messze századokig. Üdvözöljük kedves nézőinket! Petőfi az Apostol című művét fogjuk darabokra szétszedni, vágjunk is bele! Igazából 4 vagy akár 5 részre lehet szétszedni, első 3 verszak a jelenben játszódik, 4-től a 14. verszakig a múltba megyünk vissza, 15-től a 17. részig megint jelen, 18-19. az a bebörtönzés, és a 20. pedig a jövő. Ugye azt mondtam, hogy verszak, de erre vissza fogunk térni, bár elbeszélő költemény, és vannak olyan jellemzők, amik egy ilyen költeménytől elvárhatóak, nem rímel, illetve a szótagszám is változik, de erre majd a szerkezet elemzésénél visszatérünk. Ugye azzal is kezdünk, hogy van egy ház, van benne egy anya, keblén gyermek, van még egy gyermek, ő pedig aludni próbál, és van egy apa. Ugye ez a mű, hogyha kronológiailag nézzük, akkor in medias res-szel kezdődik. Ez a jelen, egy eléggé szomorú jelen, mivel egy nagyjából üres házba vagyunk, rozog a bútorokkal, éhező gyermekekkel és felnőttekkel. Az édesanyja próbálja szoptatni a gyermeket, de sajnos nem sikerül neki, mivel éhezik ő is. A gyermek próbál aludni, de ő se tud. És ebből a keserves helyzetből visszaérünk egy még keservesebb helyzetbe, melyben egy anya úgy dönt, hogy nem kell neki a gyermeke. Egyszerűen lerakja. Aztán rátalálnak, ott is lerakják egy kocsiba. Kocsis is megtalálja, ő inkább a munkát meg akarja tartani, úgyhogy ő is lerakja egy kocsmának a küszöbére. Aztán ott a kocsma küszöbén megtalálja egy iszákos tolvajember, felkapja a gyermeket és elviszi magával. Tehát ez se ilyen filantróp dolog, persze itt is csak a profita fontos, és hát elkezdődik szilveszternek, talán hosszú, de mindenképpen keserves élete. És így megy neki, lopnia kell, ha tud lopni, akkor jó, ha nem tud lopni, akkor megverik. És amíg kicsi, addig a szomszédasszony jó pénzért szoptatja. És ez így megy, amíg fel nem kötik a tolvajt, a szomszédasszony pedig kidobja. Ezután megtalálja egy banya, banya befogadja, koldulnia kell, igaz, nem a legtisztességesebb foglalkozás, főleg, hogyha csalásra alapul, de neki ott van a kutyát imádja. Viszont a banya erre felfigyel, úgyhogy a kutyát veri, ugyanúgy, mint a gyermeket, milyen jó szülők vannak ebben a műben, és aztán pedig elkergeti a kutyát, aki visszajön. És ezért fontos ez a jószág, mivel talán meg lehet mondani, hogy ez az első élőlény ebben az egész műben, aki tényleg szíve öröméből imádja ezt a gyermeket. És aztán találkozik egy úrfival, az úrfinak van egy még úrabb fia, és beszegődik egy szolgának. Hát nem őt tanítják, de figyel, és felfigyel rá ez a tanító, mivel ő egy leleményes, okos gyermek, és ez egy kicsivel később nagyon jól is fog jönni neki. Mivel ugye, ahogy az egész életében itt is ugyanúgy verik, lábtörlőként, kutyaként gondolnak rá, és egy idő után neki ebből elege lesz. Mi joggal bánt embert az ember? Erre rájön, és elhagyja az úrfi, urabb fiának a nem annyira szerény lakhelyét. És akkor megy, de mielőtt elmehetne, a tanító odajön, elmondja neki, hogy felfigyelt rá, hogy ő egy leleményes uraság, és odaadja neki az egy év jövedelmét. Megy szilveszter, beszegődik egy falunál, van a kedves felüllévő ember, a felüllévő ember alatt van egy szolga alatt még több szolga, és csak az a fontos, hogy ki tud kit hogyan kihasználni. Ő ebből semmit se akar, mert ugye benne megszületik ez a gondolat, hogy a szabadság az az emberiségnek a vérében folyik. Így is tesz, a faluban a népnek egy jegyzője lesz. Megmondja az embereknek, hogy mennyire fontos ez a szabadság, ez a szabad gondolkozás, és erre ugye a feudális rendszer fel is figyel, névileg a regália király, illetve az egyház. Igazából a kedves földesúr, aki a királynak a szolgája, oda megy a néphez, és mondja nekik, ez egy senki, aki a király ellen szít titeket, lázadjatok fel, taszítsátok le innen, de nem sikerül.
az egy olyan absztrakt dolog, ami akár még a szabadság utáni vágy felett is van, az az hit és az áhítat, és ezért a papnak sikerül rávennie a népet, hogy elkergessék. Nem haragszik a népre, de menekülnie kell. De mielőtt elmehetne, a földesúrnak a lánya, aki felfigyelt rá, oda megy hozzá, ad neki egy gyűrűt. Megy is a fővárosba, valami szegényes lakot kibérel, és utána jön a földesúr lánya, mivel neki a szíve sóvárog érte, és nem tud nélküle megélni, és akkor ott szépen szegényes életet élnek. Közben viszont ugye megszületik ez a szőlőszem hasonlat, hogy egy kicsi gyümölcs, de mégis mennyire sok időbe telik a napnak, a sugarainak, hogy megérjen. Sugárzó, napfényért sugárzó elmékről van szó, és az egyik ilyen sugárzó elme az ő maga. Írni kezd. Meg is írja a művét, viszi a másolóba, de nem. Cenzúra. Úgy döntenek, hogy ez egy gyönyörű mű, ezt imádják, de ezt nem lehet kinyomtatni. Úgyhogy jön a dilemma, fogja vissza magát, most adja fel ezt a missziót, most valamiféle ilyen vizezett bor az neki az életének a célja. Úgyhogy keres, talál egy titkos nyomdát, ott kinyomtatja. Nagy sikert arat, viszont megint ugye feudális rendszer, most a király maga személyesen felfigyel rá, és megint megtörténik a gond, kitaszítják, de most már nem fővárosba, nem faluba, nem menekülni megy, nem lesz ott kutya, nem lesz ott semmi, csak egy föld mélyén lévő tömlöcnek a végtelen sötétsége. És ott ül, ami meg nem jelenik, egy apparíció. Magán kívül van, ezért azt se tudja ki, de hát a felesége az, és azért jött, hogy elhídesse, hogy a felesége elhunyt. Még vergődik, 10 évig van ott, aztán elmúlik a vergődés, csak ott fekszik a végtelen sötétségben, a saját hangjait hallja, csak a sötétséget látja, és erre megjelenik egy madár. Rájön, talán delúzió, talán valamiféle látomás, hogy ez a madár a szabadság hírnöke. Annál nagyobb gondtalanság, mint ami a madaraké a világon nincs, és így is történik, jön a börtönőr, és ki is szabadul. Közben elgondolkozik, biztos akkor a rezsimnek vége, a király az a föld mélyén 180 centire van, és a nép leverte a bilincset. A láncok lent vannak a földön, és már csak tiporják. De nem, király él, a Tyrannosz él, és ezért ő lesz az a sugár, aki ezt a szőrő szemet, ha bár erőszakkal is, érésre fogja hozni. Ilyen jó Gavrilo princip módon fogja a fegyvert, és megpróbálja elvenni az életét a királynak, de ez sajnálatos módon nem sikerül neki. Lefejezik, eltemetik, és név nélkül ott fekszik. Viszont ez nem a vég, mivel habár ez a generáció jámbor volt, követte az egyház pásztorait, megelégedett azzal, hogy a szolgák végtelen sorozata egymást kiszolgálja, de a következő viszont nem. Következő generációk fellázadtak, le a királlyal, vége cenzúrának, szabadság van, és az olyanokra, mint Szilveszter, kire talán egy számjegyben lehet kifejezni azt, hogy hány ember gondolt rá pozitívan, úgy gondolnak rá, mint egy hősre, mint egy megtestesült ideálra, és bár kézzelfogható győzelmet sajnos nem ért el, egy igazi, morális győzelem lesz a műnek a vége. Nekem ez egyik kedvenc művem volt, mű viszonylag rövid, kevesebb, mint 100 oldal könyvben, amit olvastam, de mégis szinte mindegyik jelenet egy elég mély jelentést hordoz. Nagyon sok ebből megérintő, de nekem az állt ki többek közül igazán, hogy az a világ, amiért ő harcol, azok az emberek, akiknek az életét próbálja jobbá tenni, azokban mennyiszer csalódik, amikor nem hagyják, hogy elköszönjön a feleségétől, amikor előöltözik a faluból, amikor újjonganak, amikor lefejezik. Egy apostol feladata nagyon hálátlan, és ez mégsem tántorítja el, talán a börtönben igen, de mégsem veszti el a hitét. Ugye a mű írója nem kapott egy éjszaka látomást, hanem vele történt egy hasonló eset. Ugye 1848 képviselői választás, mond egy beszédet, és őt is kb. Úgy megkergetik, mint ugye a Szilvesztert a műben. És akkor ez adja a kérdést, akkor ez most Petőfinek a lírai énje? Szilveszter igazából Petőfi történetének egy hosszadalmas allegóriáját éri le? Nézve ugye, hogy Szilveszternek nem véletlenül Szilveszter a neve, nem azért Szilveszter a neve, mert nagyon szép név, hanem azért, mert január 1-én született, hasonlóan magához Petőfi Sándorhoz. Ezen kívül még hasonló, hogy mind a ketten másoltak, illetve ez a népvezéri szerep
hogy ez az Isten adta küldetés, hogy a tyrannosz, a zsarnokság, a feudalizmus, a sötétségéből kivezesse az emberiséget a felvilágosodásba. A földesúr lánya eléggé egyértelmű párhuzam Szendrei Júliával, illetve ezzel a bebörtönzéssel Táncsics Mihályra is utalhatott. És ez a láng eszme, és ez a küldetés, ez is egyezik. Úgyhogy hát talán az életük nem is ez egyben ugyanaz. Maga a karakter, a lelke, a Szilveszternek Petőfiével azonos. Igen, és ezért is nagyon szép, hogy Szilveszter az egyetlen, aki névvel rendelkezik ebben az egész műben. Igazából mindenki más csak alkutja, az asszony vagy banya. Talán mondhatni, hogy egy archetipus. Szerintem ezt lehet rájuk mondani, hogy egy ilyen tiszta pala, amire rá lehet helyezni igazából akárkit, aki nagy vonalakban megfelel. És ezért is Petőfi Sándor az apostol műve egy, hanem ennek a képviselőválasztásnak szó szerint, de azért ennek a szőlőszem hasonlatnak és ennek a szabadság iránti vágynak egy hosszadalmas kifejtése. És talán még szót lehetne ejteni ilyen technikaiabb dolgokról is, például, hogy ez a kedves mű egy elbeszélő költemény, dalszerű részekkel is rendelkezik, illetve amikor ugye találkozik Istennel, nem is szó szerint, hanem igazából belső monológokkal találkozik Istennel, akkor is nagyon szép jellemei megjelennek romantikában, és ugye ez a természet imádata, illetve hogyha már a romantikáról beszélünk, akkor a zsenikultuszt is megemlíthetjük. Az úrfinál jóval elményesebb volt Szilveszter, és még talán lehetne mondani, hogy rapszodikus, szentimentális, mivel az elmúlásnak fontos szerepe van az egész műben, illetve patetikus. És igazából az egész mű a realizmus szomorú valóságáról szól. Te melyik karakterrel rezonáltál legjobban? Jó magának Szilveszternek, tulajdonképpen Langel eszméjű, a nagyon ambíciózus küldetések nagyon komolyan vevő Szilvesztert láttam visszacsillanni, gyakorolt rám igazi nyomást, talán ez volt ugye egész műnek a lényege, de tiéd ki volt? Igazából egyfolytában érzem ezt a vágyat, hogy csak így üljek le, és pásztázzam át az egész történetet elmémen belül, és hogy döntsem el, hogy mi mit szimbolizál, mi mire allegória, de igazából nekem, aki a legjobban tetszett, az a tanító volt. Mivel ő egy önzetlen figura volt, aki a sötétséget akarta elkergetni a tudás terjesztésével, az ilyen ignorámusokat elpusztítja a tanítással. Az úrfi az egy ignorámus volt, viszont Szilveszter nem. És azért nagyon, de nagyon tetszik nekem ez a karakter, mivel ő meglátja Szilveszterben a leleményes, okos, tényleg nagyon ügyes és lángoló szívű gyermeket, aki ő, és nem csak annyit lát benne, hogy kutya, boxzsák, szolga, hanem látja, hogy ő egy ember, és ő egy álmodó ember. Bár ez valószínűleg a kapcsolatait az úrfival egy kicsit rontotta, ő mégis kiszaladt Szilveszterért, és odaajándékozza neki egy év jövedelmét, hogy ez a okos, leleményes népvezér, ez valamire mehessen is. Hát legyen ez a végső gondolat. Köszönjük a kedves nézőinknek, hogy benéztek, és szívesen látunk titeket legközelebb is. Adjő! A viszontlátásra!